A kiskondás. Hol volt, hol nem volt? Volt az operciás tengeren túl az üveghegyeken innen, volt egyszer egy szegény asszony. Volt annak egy fia. Malacot őrzött volna, ha őrzötte volna, mert csak kárt csinált mindenütt. Nem tudták hasznát venni, nem vált be kondásnak sem. Hiába próbált vele az anyja akármit, mindegy volt annak. Hát ez a Tedle Melonst kondás gyerek meghalotta egyszer, hogy a király annak adja a lányát, aki úgy el tud bújni, hogy az ő lánya nem találja meg. No, kiskondás, mondta magában, most mutasd meg, ki szült. Sokat nyerhesz egy kis ügyességgel. Fel is szedelőzködött, kért egy tarisznya hamuba sült pogácsát, nyakába kanyarította a cifraszűrét, aval elindult. Ment, ment, mendegélt, árkon, bokron, hegyen, völgyön keresztül, hol erdőben, hol síkföldön. A pogácsa is fogytán volt már, de csak nem talált még a király kastélyára. Megy megint egy álló hétig, már az utolsó pogácsát is megette, de még semmit sem lát. Szomjas is volt már, olyan volt a nyelve a nagy szárasságtól, mint a felvert kaluska. Mit csináljak már? Éhen veszek? Ha ezt tudom, el se indultam volna. Ahogy megy, nagy sokára talál egy kútat. A vájúján ül két fehér galamb, oda megy. No, két fehér galamb, én most titeket megeszlek, mert majd meghalok éhen. Azt mondja a két fehér galamb, ne egyél meg, kiskondás, inkább húzzál nekünk egy vedervizet, szomjasak vagyunk nagyon, jót ét helyébe. Jót várj! Úgy rimánkodott neki a két galamb, hogy nem ette meg őket. Oda ment a kútkávájához, húzott nekik egy vederrel, aztán maga is jól lakott a jó hideg vízzel. Val ment tovább. Hát szomjas már nem volna, de a hasa az morgott, mint egy láncos kutya. Amint épp egy nagy pusztaságba vándorolt, talált megint valakit, egy sántarókát. No, sántaróka, akármi legyek, ha téged meg nem eszlek. Könyörgött a sántaróka is, hogy ne egye meg. A kisfiának visz éppen egy kis ennivalót. Jót ét helyébe, jót várj, kiskondás. Majd segíthetek én még te rajtad. A kiskondásnak már düllett a szeme a nagy éhségtől, de nem bántotta. Gondolta, hogy majd visszafizeti az még az ő jóságát. Csetlik, botlik tovább a kiskondás. Szántáson, vetésen, tarlós, parlagon vitt az útja. Összekotorázta már az utolsó morzsát a tarisznyájából, azt is megette. De mi volt az annak az éhes hasnak? Jobbra dőlt, balra dőlt. Már azt hitte, sohasem ér oda, ahová akar. Útjában akkor messziről meglátott egy nagy tavat. Ő bizony megnézi, hát ha lesz ott valaki, valami. Lemegy a partjára, hát ott látja, hogy a víz szélében vergődik egy kis hal. Oda kap nagy mohón, felveszi a vízből a kis halat, de az azt mondja neki, ne egyél meg, kiskondás, megszolgálhatom én még a te jóságodat. Nézte a halat sokáig a kiskondás, szép volt nagyon, a pénze csak úgy ragyogott, csillogott, ahogy rásütött a nap. Megsajnálta, s visszatette a vízbe. Huncut dolog az éhség, nyomon követi az embert. A kiskondás bánta már, hogy útra kelt, de már mindegy. Ha ég, föld összeszakad,
ő már nem fordul vissza. Ment, ment tovább, hát megint talál egy kútat vájúval, a vájunk két fehér galambot. No, már nem tesztek bolondá, nem nézek már se Istent, se embert, megeszlek benneteket. Imánkodott a két fehér galamb, hogy csak most az egyszer ne egye meg őket, majd megszolgálják még a jóságát. Ugyan-ugyan, csak ki akartok rajtam fogni? Én meg, mint a bolond, hallgatok rátok. De az bezzeg nem látjátok, hogy már felfordulok éhen. Meg akarta fogni a galambokat, de azok rimánkodtak, esedeztek neki. Utoljára aztán mégsem bántotta őket. Húzott nekik egy vödörvizet, nyert ő is egy nagyot a vederből, azzal tovább ment. De már igazán azt hitte, hogy nem ér oda. Ebbe az égségbe el kell pusztulni. Már maga sem tudta, mióta, csak azt tudta, hogy nagyon régen úton van már. Beletörődött a sorsába, most már káresz-kúresz, ahogy lesz, úgy lesz. Na sokára mégis elért a kastélyhoz. A kapuban ott állt a király. A kiskondás illendően oda köszönt neki, s a király el is fogadta. Hát hol jár szerette kiskondás, ahol még a madár se jár? Mi keresni valód van itt? Elsorolja aztán a kiskondás, mi végről jár ő erre. Bizony nagyon is ide igyekezett, mert hogy azt hallotta, hogy a király annak adja a lányát, aki el tud bújni előle. Megpróbálkozik ő is, hát ha lenne valami sikere a vállalkozásának. Jól van, fiam, jól van, mondja a király. De látod-e? Itt van 99 emberfej a karón. Te leszel a századik, ha nem tudsz elbújni. A kiskondásba nem szakadt bele a madzag, csak azt mondta. Majd lesz valahogy. Bementek a házba. A kiskondás először is azzal állt elő, hogy bizony ő már nagyon éhes. Vessenek neki egy kis maradékot. Adtak neki annyit, amennyi belefért. Másnap, ahogy felkelt, megy be hozzá a király, hogy bújjék már el, míg a lánya föl nem kell, mert ha fölkelt, nem igen tud előle elbújni. Kászálódik a kiskondás, kászálódik, egyszer csak ott látja az első két fehér galambot. Kinyitja az ablakot, azok azt mondják, gyere, rögtön elviszünk. A kiskondás sem húzódozott soká, rájuk bízta magát, azok meg uszgyi, mentek vele, mint a szél, egyenest a nap háta mögé. Felkészült a király kisasszony is, lement a kertbe, leszakította a legszebb rózsát, perdült egyet a sarkán, és így kiáltott. Gyere elég, kiskondás, ott vagy a nap háta mögött. Hű, erre ette a méreg a kiskondást, meg félt is, de mit csináljon? Kibújt a nap háta mögül, s ment egyenesen a konyhába. Megvíratta másnap. Felkel a kiskondás. Ránéz az ablakra, a sántaróka már ott ágaskodott, most az várta. Felkészül hirtelen, nyitja ki az ablakot, megy el a rókával. A róka levitte őt hétszer olyan mélyre a föld alá, amilyen mélyre ásni lehet. Kimegy a király kisasszony a kertbe, leszakítja a legszebb rózsát, s pördül egyet a sarkán. Gyere elé, kiskondás, a föld hét mélységéből! Mit volt, mit tenni? A kiskondás előbújt onnan is. Harmadnap a kishalhoz ment el a tóba. Az levitte a tó egyik szögletébe. Ide már nem ér el a szeme világa, itt találjon meg. De a király kisasszony, ahogy lement a kertben, leszakította a legszebb rózsát, perdült egyet a sarkán,
s mindjárt hívta a kiskondást a tó fenekéről. Hát végem van, az van. Már az enyém a századik karó, mondogatta a kiskondás. Már ha háromszor megtalált, negyedszer sem tudok én úgy elbújni, hogy rám ne akadjon. Lefeküdt, hogy majd elalszik, kipiheni magát, de nem bírtám sem aludni, sem pihenni. Csak hánykolódott, veckelődött. Másnap iradóra ott lát az ablakán két fehér galambot. Ahogy azok őt meglátták, az egyik mindjárt elszállt, a másik ott maradt. Beereszti a galambot. A galamb azt mondja neki: gyere sebesen, változzál át egy szép rózsává, én is azzá változom. Úgy is lett. A kertben már délelőtre minden bimbó gyönyörűen kifes lett, itt is, ott is szebbnél szebb virágok virítottak. Lejön a király kisasszony, keresi a legszebb rózsát, hát kettőt egyformának talál. Leszakítja mind a kettőt, és kevelére tűzi. Perdült egyet a sarkán, de már nem látta a kiskondást. Perdül még egyet, akkor sem látja. No, apám, nem látom a kiskondást. Úgy elbújt, hogy nem találok rá. Dehogy nem. Perdülj még egyet a sarkadon, hát ha meglátod. Perdül a lány harmadszor is, de perdülhetett volna akárhányat, úgy sem találta volna meg a kiskondást. Akkor a lány kebléről az egyik rózsa galambformájában elszállt, a másik meg a kiskondássá változott. A királylány csak nézett, hogy maga előtt látta a kiskondást. Akkor a kiskondás magához ölelte a lányt. Szívem szép szerelme, én a tied, te az enyém. Ásó kapa válaszol el egymástól. Megölelték, megcsókolták egymást. A kiskondásból még hétszerte szebb legény vált. Olyanok voltak ott egymás mellett, mint a bokrétába kötött virág. Aztán lagzit tartottak, boldogok lettek. A kiskondásból olyan finom ember lett, akár a párja. A lányból meg olyan dolgos szép asszony, amilyen a kiskondásnak kellett. Még most is élnek, ha meg nem haltak.